Cégünk, a VVZ Játszóterek Kft. A játszóterek kulcsrakész kivitelezésének területén teljes körű szolgáltatást kínál ügyfeleinek. Teljes körű kivitelezési szolgáltatásunk magába foglalja az egész folyamat koordinálását, az első vázlatok megalkotásától kezdve a projekt minden apró részletének kidolgozásán át a kivitelezés befejezéséig. Minőségünk alapja, hogy minden projektünk tökéletesen illeszkedjen a helyi közösségek elvárásaihoz. Célunk, hogy ügyfeleink elégedettségét garantálva tartós értéket teremtsünk. Az itt bemutatott játszótér különlegessége az úgynevezett szigetes kialakítás, amelyet dús, gondosan telepített gyepszőnyeg tesz színesebbé. Ez a kialakítás nem csak esztétikus, hanem környezetbarát is. A gyerekek szórakozását és fejlődését szem előtt tartva többféle játszóeszközt helyeztünk el a térben. Ezeken kívül kényelmes padok, facsemeték, ivókút, automatizált öntözőrendszer és térfigyelő kamerarendszer is helyet kapott az új játszótéren. A biztonság számunkra kiemelt fontossággal bír, ezért a játszóteret színterezett, 3D típusú drótkerítéssel zártuk körbe, amely maximális védelmet nyújt a futkározó gyermekek számára. Ha ön is minőségi játszóteret tervez, forduljon hozzánk bizalommal. Tapasztalt, szakképzett regionális értékesítőink készséggel segítenek az ön elképzeléseinek megvalósításában. Játszóterek, ahol az élmények születnek.